Idén is sok-sok bográcsban főtt a halászlé a Tolnai Bárka Fesztiválon. A halászlét nem mindenki egyformán készíti, azonban a nevezők között a jó kedv és a kiváló hangulat mindenképp közös volt. Kilónként egy pupocskanál paprikát, és a hagymára szoktam ráfektetni a halnak a fejét, a farkát, majd arra jönnek a lábak, így hívjuk, hogy lábak, de dereka, és akkor egy 1,2 liter vízzel kilónként föl szoktuk önteni, és sózás az körülbelül 2 órával előtte, az az ideális, most ugye mivel itt verseny van, így nem, de 2 órával előtte a sózás, és akkor utána a kóstolás. Én még szoktam bele paradicsomot rakni, mert az a hal húsát is megfogja, valamint ad egy kis savanykást ízt neki, ami ilyen kontrasztosabb lesz, tehát többféle íz fog megjelenni benne. Paprikát szoktam, tévépaprikát, mert az is még egy plusz ízt ad bele, és igazából ennyi. Utána meg sózás. Megmondom őszintén, úgy jöttem ide, hogy főzzek meg egy halat. Nem tudom, hogy verseny lesz, így abból dolgozok, ami van. Hát együnk egy jót igazából. Meg hogy a verseny szellem, részt veszünk. A halat természetesen a legtöbben tipikus tolnai módon készítették el. Kilónként egy kanál paprika, körülbelül egy közepesve hagyma összedarabolva, és teszünk hozzá természetesen csípőset. Halat besózzuk egy 2-3 órával a főzés előtt, aztán a belsőséget fél időbe tesszük hozzá, és ami forráskor tesszük be a piros paprikát, kanalan kilónként egy csapott kanál, ahogy már mondtam az előbb, és teszünk hozzá egy mondjuk 6 kg halhoz egy 2-3 deci vörösbor. Milyen helyezésre számítanak a versenyen? Hát az elsőre, első helyezésre. A másik csapat pedig a másodikra. A főzésen részt vett a Dunamenti Polgári Egyesület csapata is. Ez Tolna városának gyakorlatilag a városnapja után a második, vagy mondhatom, hogy a legnagyobb fesztiválja, ami alapvetően a tradíciókra épül. Itt vagyunk a Duna, most már csak sajnos Hold Duna mentén, egy csodálatos szabadidőparkban, az Altalipa szabadidőparkban. Próbáljuk a helyet, a hely szellemiségét kihasználni. Hosszú-hosszú évek óta a Bárka Fesztiválnak egy, nem azt mondom, hogy betét, hanem egy fő programja a halfőzés, mikor különböző közösségek, helyi közösségek itt a parton közösen főznek maguknak halászlevet. Támogatóinkat, barátainkat hívtuk egy közös halászlé ebédre, mintegy 180-200 főt igazolta vissza, hogy ma szeretne velünk ünnepelni, hiszen azért ez Tolna életében egy jeles esemény. Ez egy közösségépítő, hiszen abszolút a tradíciókra épül. Látható körbe, hogy gőzölögnek a bográcsok, látható, hogy többnyire fával főznek a csapatok. Ez abszolút a tradíciókra épül, ez így volt 50-100-150 évvel ezelőtt is, és ez a legjobb formája, ez a legjobb módja a közösségépítésnek. Épp az imént az asztalnál ülve előbeszélgettem egy ismerőssel, hogy mindenki szorgos hétköznapokban végzi a feladatát, munkáját, elrendezi ugye a család, az otthon körüli feladatokat, és kellenek ezek az események egy évbe pár alkalommal, amikor szomszéddal, régi ismerőssel, iskolatárssal, korábbi kollégával lehet találkozni, kicsit beszélni, emlékezni a régmúlt dolgairól. A halászlé főző versenyt végül a Vándorló Szépkorúak baráti körrel csapata nyerte. Jó, Vándorló Szépkorúak, 5-ös csapat, nagy tapsot nekik! A tolnai halászlé 5 alapanyagból, jó minőségű halból, vízből, hagymából, só és törött paprika. Ez az összetevője, és ezt mindet arányosan megvan, hogy 1 kg halhol mennyi vizet kell tenni, minden, és én szerintem ez a nagy titka neki. Vándorló Szépkorúak baráti köre, 60-an vagyunk most ezen a rendezvényen itt jelen, és 5 bográcsba főzzük a halászlét. Nagyon jónak tartjuk ezt a fesztivált, hogy ilyenkor megtartjuk. Ez egy jó dolog, hogy összejönnek sok-sok
például a csoportársak, van, akivel már nagyon régen nem találkoztunk, most akkor itt van, el tudunk beszélgetni, és a résztvevőket megyünk végig a parton, és meglátogatjuk a másik csoportársakat, beszélgetünk, megkérdünk, hogy vagytok minden, és ez nagyon jónak tartom ezt. A csoport egy hatalmas fakanalat is hazavihetett, melyet a jövő évig birtokolnak.